Itt van a Forrest Gumpból a Baby Gump. Itt vagyunk a Santa Monica Beach-en. Ehivel lejöttünk, naplementére. Ide is értünk így. Jó, nem? Lemaradtunk a naplementéről. Na, ez a filmből a Johnny meg Lalója, és gyerekek, emlékeztek a Baby Gumpra, a rákhalászhajóra, amit csinált a Forrest Gump? Na, ez az a márka, nézzétek meg, itt van. Baby Gump Shrimp Corporation. Kijöttünk egy ilyen mólóra, mindjárt kimegyünk a szélre, azt is fölveszem. Ennyibe képbe. Kicsit hidegebb van, mint kéne.